Sziasztok! Ebben a videóban azt fogjátok látni, hogy Friedrich metódussal hogyan fejezhetjük be az utolsó sort. Erről annyit kell tudni, hogy 4 lépésben fogjuk most ebben a videóban megcsinálni. Ez a félprofi módszer, ennek létezik egy még profibb változata, amiben mindössze 2 lépéssel ki tudjuk az F2-el után rakni a kockát, de most a 4 lépésest fogom megmutatni. Szóval megmutatom, miről lenne itt szó, hogy egy lépésben, egy algoritmussal kirakjuk a sárga keresztet, aztán megint egy algoritmussal beorientáljuk a sárga oldalt, azután a sarkokat permutáljuk, hogy minden sarok a helyén legyen, aztán az éleket berakjuk a helyére, és így 4 lépésben ki is raktuk a kockát. Erről annyit kell tudni, hogy összesen 28 algoritmus van benne. Ezt még nem olyan nehéz megtanulni, egy nap alatt biztos meg lehet tanulni. Tehát akkor mutatom is az első lépést. Az első lépés az, hogy kirakjuk ezt a sárga keresztet. Erre mindössze 3 algoritmus létezik. Akkor kezdjük a legnehezebbel, ami az, hogy csak egy ilyen van felül. Ez teljesen mindegy, hogy fogod, bárhogyan foghatod, és az algoritmus a következő. És meg is van a sárga kereszt. Következő állás, amikor itt egy csík van felül. Erre viszonylag egyszerű lesz az orientáció. Ezt így kell fogni, hogy így legyen veled szembe ez a csík, és az algoritmus a következő. Utolsó állás a sárga kereszt kihozására, amikor itt egy L betű van. Ezt így fogjuk meg, és az algoritmus a következő. És ki is raktuk a sárga keresztet. Akkor jöjjenek azok az orientációk, amivel ezt a felső oldalt ki lehet hozni. Persze azután, hogy megvan a kereszt. Akkor nézzük ezt az első 2-t, ami látszik, hogy egymásnak a tükrözöttjei. Szóval egyél fel van fordítva, bocsánat, egy sarok fel van fordítva, és 3-at kell felfordítani. Ezeket Sun algoritmusoknak szokták nevezni, és egyiket anti-Sunnal, másikat sima Sunnal fogjuk megoldani. Akkor én most mutatom is az elsőt. Ez az úgynevezett anti-Sun, amire az algoritmus a következő, de előtte körbe mutatom azért. Amikor a felfordított éltől jobbra, felénk néz a sárga oldal. Akkor következzen ennek a tükrözöttje, amikor a felfordított éltől jobbra
nem fordul felénk a sárga oldal, hanem mellettünk van, ekkor innen kell csinálni. Innen, ahonnan fel van fordítva az él, szóval a felfordított értől balra kell csinálni, és most innen. És ez lesz az antiszún, ami nagyjából ennek az inverze. Tehát mutatom rá az algoritmust. Ezek voltak a szún algoritmusok, és akkor következzen egy hozzá nagyon hasonló állás, bár ez az állásból nem látszik, csak az algoritmusból. Ezt kisautó OLL-nek szokták hívni, amikor megvan a kereszt, és ez a kettő elem így szembenéz egymással. És erre az algoritmus a következő. Először csinálunk egy antiszúnt, és most itt nem fordítjuk be, hanem úgymond elküldjük még egy körre. És most fordítjuk be. És megvan ez az oldal. Következzen a maradék 4 algoritmus, amivel ki lehet hozni a sárga színt. Tehát akkor kezdjük is el azzal az állással, ami nagyon hasonlít a kisautó OLL-hez, csak éppen nincsenek szembe a sarkok, hanem így szétágaznak. Meg is mutatom minden szemszögből, és akkor mutatom erre az algoritmust. Dupla réteget vittünk le, csinálunk egy rurut, és dupla réteget vissza. És most ezt ugyanúgy megcsináljuk, csak egy réteggel. Megint ruru, és vissza. Következő állás, amikor 2 sarok fel van fordulva, és innen kell nézni most, és ezek itt szerte ágaznak, szóval kifelé néznek. És ezt innen kell csinálni, és most a fehér oldalból fogjuk csinálni, tehát így csináljuk, és innen. Következő állás, ami nagyon hasonlít az előzőhöz, hogy itt szembe vannak meg a sarkai, és ez a 2 nincs meg. Tehát ezt onnan kell csinálni, hogy balról nézzen szembe veled ez a sárga, és megint a fehér oldalról csináljuk, és ezt mondom, hogy nagyon hasonló lesz az előzőhöz. Csak itt most lefelé kezdjük el. Következzen az utolsó OLL, amivel ki lehet hozni ezt, a sárga szint, ami nagyon hasonlít az előzőleg 2-vel bemutatott algoritmushoz, csak itt éppen, ha innen nézed, nem itt szerte ágaznak, hanem szembenéznek veled. Vagy hát nem veled, hanem így. Szóval erre az algoritmus a következő.
most alul. Megint alul. Következzen a sarkok permutálása, ami azt jelenti, hogy ezeket a sarokkockákat mind a helyére rakjuk. Erre összesen 3 permutáció létezik, szóval ez meglehetősen könnyű. Nézzük is az elsőt. Az elsőt azt onnan lehet is felismerni, hogy bárhogyan forgatod, szóval bármennyit forgathatsz rajta, vagy az az állás jön ki, hogy 2 meg van szembe, így, és ha még egyet forgatsz, akkor vagy semmi nincs meg. Én azt ajánlom, hogy ha még 4 lépésbe rakod, hogy arról ismert fel, hogy ezek itt szembe vannak egymással. És akkor az algoritmust onnan kell csinálni, ahonnan van a lyuk, ahonnan nincs meg az él, és körülötte jók. Szóval az algoritmus a következő. És itt most elfordítunk egyet a kockán. Csinálunk egy rurut. És még 2. Csak hogy az utolsó rurut nem fejezzük be, hanem csinálunk egy F forgatást, és innentől befejezzük az algoritmust. És látható, hogy helyükre kerültek a sarkok. Következő 2 állás, egyben utolsó 2 is, amikor 3-at kell cserélni. Látjuk, 3 nincs a helyén, és 1 a helyén van. És van tükrözött, persze, sajnos, van tükrözött, ez egymásnak a tükrözöttjei. Most nem feltétlenül az kell, hogy a sarkok is tükrözöttek, mert azok teljesen mindegy, hogy mi. Tehát egyiknél itt van, másiknél itt, és látszik most már így a tükrözöttség. Szóval akkor nézzük mondjuk ezt elsőnek. Amikor megvan egy ilyen, jól a helyén, és ezt a 3-at kell cserélni. És ezt az algoritmust onnan csinálod, hogy a kék, hogy 2 megegyező szín legyen jobbról, vagy balról. Itt vagy itt. És itt ennél az állásnál, tehát körbe mutatom, itt van a 2 megegyező szín, tehát innen csináld az algoritmust, most a sárgától kell nézned. Alul. Megint alul. És látszik, hogy a sarkok helyükre is kerültek. Következő, egyben utolsó sarok permutáció. Ennek a tükrözöttje, amint már azt mondtam, hogy most ugyanitt van ez, de ez a 2 most nem egyező színű, hanem ez a 2 passzol. Szóval innen csináljuk az algoritmust, ugyanez lesz, mint az előző.
Következzen a Friedrich metódusnak az utolsó része, amikor az éleket kell permutálnunk. Akkor kezdjünk is bele. Az U permutációnak, ami azt jelzi, hogy egy szín teljesen megvan, és a többit ki kell cserélni. Az U permutációnak kettőféle változata van, ugye egymásnak a tükrözöttjei. Akkor ezekre megmutatom az algoritmust, kezdjük ezzel. Ha jobbra, vagy hogyha balra van az az elem, ami nekünk kell, mert ezzel szembe tartjuk a kirakott elemtől szembe, és ha ez az elem ide kell, akkor a következőt fogjuk csinálni. Ennek van egy tükrözöttje is, mint már mondtam, amikor jobbra van az az elem, amit ide kell hozni. Szóval az algoritmus arra a következő. Ugyanaz, csak balra csinálod. Következő, egy viszonylag nehéz permutáció, bár ettől se kell megijedni. Ezt Z permutáció, úgy szokták hívni, ez is a neve, hogy így cseréljük a kettőt. Ugye nincsen meg egy se a helyén, és ezt így kell cserélni. Átlósan. Tehát itt tartod a kockát, ugye ezt a kettőt kell cserélni, és az algoritmus a következő. És elérkeztünk az utolsó permutációhoz, a H permutációhoz, amikor az éleket így kell cserélni, hogy ezt ezzel, ezt meg ezzel így, egymással szembe. Tehát az algoritmus a következő. Tehát ennyi lett volna a Friedrich metódus 4 lépésben való kirakása. Remélem érthető volt a videó, ha valamit nem értetek, nyugodtan írjátok meg kommentben. Én Pásztor Máté voltam, jó kockázást!